Többen is kérdeztétek, hogy szoktam-e szabadságra menni, ennyi nyúl mellett, és mi ilyenkor a teendő, mikor ilyen sok nyulad van. Itt lehet-e hagyni őket? Mennyi ideig lehet itt hagyni őket? És mit kell ilyenkor tenni, hogy megelőzzük az elhullást? A mai videónak ez lesz a témája. Sziasztok, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok. Igyekszek nektek praktikus ötleteket adni, ami segítséget nyújt nektek arra, hogy ne idegeskedjetek akkor, amikor jön egy szabadság. Ezt hogy lehet megoldani a legegyszerűbben és a legpraktikusabban. Aki még nem tudja, 2007 óta foglalkozok nyulak tenyésztésével, tartásával pontosabban, és 2014 óta, 15 óta tenyésztem is őket. Átlagosan évente 600-800 darab nyúl kerül ki a jelenlegi gazdaságomból, hogy ez sok vagy kevés, ez döntsd el te. Megélni még nem lehet belőle, de ami nagyon fontos, hogy nagyon sok hasznos dolgot tudok nektek ezzel kapcsolatban majd még mutatni. És további hír, hogy ugye elindítottam egy játékot, ezt megtalálod az oldalamon, aminek a fődíja, ugye 4 darab nyulat fogok kisorsolni, hogyha teljesülnek a feltételek, illetve hogyha túl messze laksz tőlem, akkor nem kell paráznod, hiszen pénzre is válthatod a nyereményedet. Ennek a feltételét és a részleteit megtalálod az oldalamon a videóba, hogy játsz a Beregszászi nyúltenyésztővel, azt hiszem így van a pontos cím beírva, úgyhogy mindenképpen célszerű. Addig is kövessetek be, nézzétek a videóimat, és ha tetszik, akkor természetesen lájkoljátok. Írjatok egy kommentet, mert minél több kérdést tesztek fel, vagy minél több hozzászólásotok van egy videó alatt, annál jobban a Facebook és a YouTube is ajánlni fogja más embereknek is, és nagyon fontos, hogyha úgy gondolod, hogy segítem a munkádat, vagy hasznos tanácsokat kaptál tőlem, és van rá lehetőséged, akkor légy csatornatag. 3 lehetőség közül is választhatsz, egy fél kávé áráért, vagy egy kávé árával támogathatsz engem. Mindjárt mondom a részleteket. Tehát amikor jön a szabadságulásnak az ideje, akkor nagyon fontos, hogy nem csak hogy ennyi, de sokszor még 10 nyulat is nagyon nehéz otthagyni. Nevet gondolom egyetértünk. Mi van akkor, ha nincs kire hagynod, és mi a teendő akkor, hogyha ténylegesen nem tudsz hazajönni akár egy héten keresztül. Nos, én sokszor ettem ilyen helyzetbe, sokszor voltam ilyen helyzetbe, és természetesen volt, hogy nem volt kire rábíznom, volt, hogy elvállalta az egyik szomszédasszony, hogy naponta egyszer átjön és hetet itat helyettem, de hogy igazából mindegy lett volna, ha nem vállalja el. Bár nagyon jól csinálta, és igyekezett mindent jól csinálni, amennyire tőle telt, de ő még akkor nem nagyon értett, hogy hogyan is kell nyulakat tartani ahhoz. Hát így néz ki most egy takarítás előtt a szombati napom, és ez nem is lesz most sajnos rendre rakva, mivel egyszerűen a szombati nap is munkanap, nektek is gondolom. Ugye dolgozunk előre lefele, hogy hosszú legyen a karácsony előtti hetünk, és hát majd külön készítek nektek egy videót arról is, hogy hogyan is, mennyi időt vesz igénybe majd egy ilyen nagy takarítás, hogy ti is lássátok, és milyen folyamatokon megyünk végig. Hát ugye elég ronda állapotban vannak már a nyuszkók, de jövő héten ez megoldásra fog kerülni. De térjünk vissza a lényegre. Ugye, hogyha elutazol valahova, akkor elsődlegesen azt kell figyelembe venned, hogy a nyulak előtt fontos, hogy legyen ivóvíz. Nem a legfontosabb, de mégis nagyon fontos, főleg abban az esetben, hogyha vannak már lefiadt anyái. Ilyenkor meg lehet oldani azt, ha nincs ilyen itatóedényed, lehet venni külön flakon végére csavarható ilyen kis pippet, majd erről fogok fotót feltenni az oldalamra, ilyen kis csepegtetők, amivel szintén, hogyha flakont felfogadsz a nyúlnak a ketrecére bárhova, akkor természetesen ki fog tudni téged szolgálni. Hát egyszerűen muszáj voltam eljönni a nyúlketrecek közeléből, mivel egy az egybe a szomszédomék kutyái meg vannak veszve, annyira ugatnak és annyira kiabálnak, de ami jó hír, közben megtaláltam ezt a kis pippet, látjátok, ez már a flakonba beszerelve így néz ki, ez a flakonnak a tetejébe. Tehát lényeg az, hogy elutazunk bárhova,
akkor előre, ahol nagyobb a vízigény, tehát ahol több nyúl is van, oda mindenképpen célszerű 2 flakon vizet felszerelni, akár másfeles 2 literes flakonnal, és az ki fog nekik tartani, de ha véletlenül 2-3 napig nem innának vizet, semmi probléma nem lesz, hiszen gondoljatok arra, bár egy picit szenvedni fognak, ez tény, de gondoljatok arra, hogy még a mai napig vannak olyan nyúltartók, akik egy az egybe ellenzik a nyulaknak a vízadást. Csak és kizárólag az ételből, amivel megkínálják őket, tehát mondjuk nyáron zöld fű, abból jutnak vízhez, vagy takarmányrépa, sárgarépa, hasonló. És hát persze nem is növekednek olyan ütemben, és elég szenvedéses az életük, hiszen ők is ugyanolyan állatok, mint minden más állat, tehát vízigénye van. A másik dolog ugye, hogy célszerű ilyenkor, jó, hogyha van szén a zseb, amit ugye megjegyzett az egyik kedves néző, hogy nem lát az én nyúlketreceimen szén a zsebet. Való igaz, hogy régebben nem tartottam annyira fontosnak, hogy legyen szén a zseb felszerelve, hanem egyszerűen úgy voltam vele, és közben próbálom nektek inkább valami a tájat mutatni. Egyszerűen úgy voltam vele, hogy szén a zseb nélkül is lehet nyulat tartani. Na, most egy kicsit talán elcsendesedtek, de a valóság az, hogy a szén a zsebnek a használata az nagyon fontos, tehát jövőre nézve, hogyha fogok új ketreceket tervezni, biztos, hogy nem fogom kihagyni. Készíteni is fogok majd róla videót, ha építek egy ilyen ketrecet, hogy mire is gondolok, de bizonyára nektek is megvan az ötletetek. De azt tartom a legjobb megoldásnak, amikor itt ez a fialtató rész, ami itt van középen, ami most kimaradt, oda be kell szerelni a szénazsebet, és akkor szépen ajtóval itt innen ellátni, hogy megfelelő rácsózattal, hogy egér szintén ne tudjon ott bemenni, és úgy mind a 2 ketrecet felszerelni ezekkel, középre pedig nyomod a szénát. Nos, ha elutazol, megfelelő mennyiségű szénát raksz be, akkor biztos, hogy nem lesz probléma, plusz javasolt beszerezni ilyen önetetőket. Ha megvannak ezek az önetetők, átlagosan egy ilyen 4,5 literes ez a nagy. Ez ha teleröffeszted, és célszerű, hogy ne táppa, semmiféleképpen ne táppa, mert a tápnak nagyon nagy a vízigénye, tehát a nyúl egy az egybe, ha jól lakik táppa, utána több napon keresztül nem fog tudni mást enni, meg semmit se enni, mert vágyni fog a vízre. Tehát mindenképpen egy kis zabbal, árpával, vagy olyan terménnyel, ami éppen van otthon, persze a tengerét kivéve. Ha ezeket megoldod, akkor nyugodtan lehet el 3-4, de akár egy 5-6 napig is távol a nyulászatoktól. És ami nagyon fontos, hogy ki fogják bírni. A nyúlnak van egy olyan jellegzetessége, hogy ha nagyon-nagyon éhes, képes maga elől is, amit maga alá darál, képes kienni. Persze ennek van egy veszélye, mégpedig az, hogy ilyenkor könnyen lefertőzheti önmagát. Hát nem tudom, mi van ezzel a kutyákkal, de tényleg meg vannak veszve. Úgyhogy lényegében ezzel ki tudod cselezni ezt az időszakot, és nem kell félned attól, hogy bármi probléma is történik. Most közben a fészekből kijöttek a kis nyuszik. Gondoltam, megmutatom nektek. Itt vannak, megvannak mind a 6-an. Ugye ők az első, úgymond őszi születésűek, és ott a másik csapat, hát ők még benne vannak a fészekbe, ők pár napra rá születtek, ők még ott vannak. Nem tudom, a videó mit adott vissza belőle, mit nem. De a lényeg, hogy még őket is, tehát az anyákat is itt tudjátok hagyni. Úgyhogy hajrá, ha síelni készültök, ha nyaralni készültök ilyenkor a nagy hideg elől, akár, nem tudom, karibi országokba, akkor menjetek nyugodtan. Dupla vízadagot tegyetek bele, és 4-szer annyi szénát a nyulaknak. Mert ha szénát kapnak, garantáltan nem lesz semmi bajuk. Ha nem is tesztek terményt, csak szénával nyomjátok tele a ketrecüket, és nincs szén a zsebed, még akkor is megoldható. Természetesen inkább lucerni szénát.
Legyen szép a napotok, Beregszászi nyúltenyésztő voltam, remélem ezzel az ötlettel, vagy ezzel a videóval is segítem azt, hogy tudtok előre haladni a nyúltenyésztésbe. Szép napot nektek, további jó munkát, sziasztok!